Tesla téli felni választó segédlet videó fog következni. Nagyon sokan kerestek meg azzal a problémával, hogy változtatják az autót, nyári kerék tartozik hozzá, és hogy mit lehet feltenni télire. Ugye a Tesla a felni választéka az eléggé egyszerű, például egy Model 3-nál van 18, 19, 20, hogyha performance-ot vesz az ember, akkor 20-szól felni, amivel közlekedni kell télen. Mint itt láthatjátok, 235, 35, 20, ez egy eléggé agresszív méret. Lehet vele télen járni, én is szoktam vele járni, de azok, akik nincsenek hozzászokva az ennyire peres gumikhoz, azoknak elég kényelmetlen, meg ráadásul a per 35-ös gumi az nem fogja elviselni azokat, hogyha véletlenül egy nagy tócsa miatt nem láttok egy hatalmas nagy kátyút és belementek, akkor szinte biztos, hogy meg fog sérülni a felni. Így jogosan szeretnétek kisebb felnit. Hát ugye 19 szól, azt szokta is mondani a Tesla, hogy a gyári felni fölmegy rá, de ha valaki ennél is kisebbet szeretne, 18-at, mert akkor ugye 235, 45, 18 gumi fog hozzá társulni, ami egyébként télire tök jó, mert ez egy viszonylag ballonos gumi. Hát nem mindenkinek ez a véleménye a ballonos gumira, az én számomra ez egy kicsit ballonos, de az a lényeg, hogy azzal már el lehet menni egy nagyobb kátyúba is. De viszont a gyári 18-as Tesla felni az nem megy föl, mint ahogy a képen is látjátok, előre föl is menne, de hátul a hátsó féknyereg miatt nem fog felmenni. És erre van például nálunk opció, hogy van olyan 18-as felni, méghozzá elég sok, ami felmegy. Szóval ez a Model 3 Standard Range, illetve Long Range-nek a 18-as felnie, ugye ez egy performance, itt van rajta a hátsó performance nyereg, és mint látjátok, elég csúnyán hozzáér, tehát ez nem kompatibilis. Ez itt például a Airwheels SL02, SL, tehát Super Light Series, ami jóval könnyebb, mint a gyári Tesla felnik, de igazából a legtöbb, sőt azt mondom, az összes Airwheels felni könnyebb, mint a gyári Tesla. Ő meg még sokkal könnyebb, mint a legtöbb Airwheels, így ezáltal ez tényleg egy nagyon szuper kis könnyű felni. Ebből van többfajta típus is, de ezen kívül is nagyon sok, ami jó akár performance-ra, és hát ha jó performance-ra, akkor értelemszerűen long range-re és standard range-re is. 18-as felni télire, Model 3-ra, aki ekkorát szeretne, az szerintem tökéletes. Én 19-el is elgurulnék, sőt 20-szal is megyek, de azért a 20-as nem kényelmes valóban, tehát ez könnyű odaverni. Ezeken kívül is van, csak ezek vannak itt hirtelen a bemutató termünkben, amit itt meg tudtok ti is nézni, hogy néz ki az autótokon. Ha eljöttök ide, akkor így fel lehet próbálni. A Model 3 esetén még azt mondom, hogy egészen jó a helyzet olyan szempontból, hogy a 8,5-re a 235, amit gyárilag szoktak rakni, az nem is annyira rossz. Bár az újabb facelift performance-nál a 9-óra a 235 az meg már megint egy olyan kinézetet eredményez, hogy széthúzza a gumit. És ez azért is van, mert eleve a 9 óra 235 az már eléggé a gyárilag szerelhető minimum méret, meg azért is van, mint itt most ezen a képen láthatjátok, hogy a gyártók azok játszanak a gumiszélességekkel, tehát úgy próbálják hatékonyabbá kihozni az ő gumiaikat, hogy a valós futófelület az jóval kevesebb, mint a névleges. Ezáltal ugye a 9 óra 235, ami még ráadásul csalós 235, ugye ez már eléggé rosszul fog kinézni. És a Model Y esetén, meg főleg a performance-ra 9,5-re rakják a 255-öt előre, 10,5-re a 275-öt hátra. Hát így is ez a 275-re, a 275-ös gumi a 10,5-re, az megint ezt a sportos kinézetet eredményezi, ami egyébként valamilyen szemlélet szerint jól néz ki, valakinek ez így nem tetszik. Egy biztos, hogy azon nem segít, hogy a kátyúk, illetve a patkák. Rengeteg Tesla jön ide úgy, hogy össze-vissza van patkázva a felnie, amiről hát tehet a sofőr is, az egyértelmű, de egyébként ha egy normálisabb gumiméret lenne, vagy keskenyebb felni, akkor ez sokkal könnyebben elkerülhető lenne. Egy picit elnézi az ember a patkát, végighúzza a gumi oldalát, nem történik semmi, viszont hogyha annyira széles a felni, még a felnivédő profilon is kijebb van a felninek a széle, akkor nincs olyan gumi, ami az így meg tudná védeni a felni. Így sok embernek át kell gondolni azt, hogy milyen felni méretet szeretne. Nagyon sokan keresnek például Model Y Performance-ra 19-es felnit. Az az érdekes, hogy a Tesla saját ajánlása szerint nem kompatibilis a gyári 19-es felni az Y Performance-ra. Ezt én megcáfolnám, mert egyébként kompatibilis. Amiatt nem kompatibilis, hogy ugye az Y Performance-on
a guminak a teljes átmérője az nem egyforma elől és hátul. Elől 255-35-21 és hátul 275-35-21 van, tehát a hátsó keréknek a teljes átmérője az nagyobb, mint az elsőjé, de viszont menüből ki lehet választani azt, hogy 19-es rakunk fel, vagy 20-ast, és ott meg már egyforma a teljes átmérő, és ezen már nagyon sok ember túl van, hogy kiválasztotta egyszerűen az autón a megfelelő kerékméretet, és nem jeleztek vissza, így most már viszonylag sok idő után sem panaszt, tehát elméletileg ez így működik. Viszont az Y-nál egy dolgot fontos figyelni, a felnének a terhelhetőségét. Ugye ezt az adatot sokan nem is tüntetik föl, meg nem is szoktak rá odafigyelni, viszont ugye a Model 3 is egy nehéz autó, de arra még a 18-as felnének is a legtöbb 18-as felné az jó. A Model Y viszont az jóval nehezebb, tehát itt azért oda kell figyelni a felnének a terhelhetőségére. Ahhoz, hogy TÜV papírt kapjon egy felni, Model Y-ra 750 kg-s terhelhetőségének kell, hogy legyen. Nálunk nagyon sok felnit lehet találni, amik tökéletesen jól passzolnának a Model Y-ra. 19 orból elég sok olyan felni van, ami nem teljesíti ezt a 750 kg-t. Nagyon sok ilyen 725-735 kg-s felni van, ami igazából szerintem tökéletesen működik még úgy is, de ha szigorúak akarunk lenni, akkor ezek nem jók. Van 750 kg-s felni is, és most fog érkezni egyébként még a Superlight szériából is erősített felni, ami ezt a terhelhetőséget fogja tudni. De hát ugye láttunk már nagyon sok olyan embert, aki 18-szoros felnit szeretett volna Y-ra, és abban meg szinte biztos vagyok, hogy amiket fel is raktak már 18-szoros felnéket, azok nem fogják tudni ezt a terhelhetőséget, de attól függetlenül használják, nem megy tönkre, mert nem úgy kell elképzelni, hogy ha a 750 helyett 690 kg-s terhelhetőségű felnit teszünk fel, akkor megyünk és kiesik alulunk a kerék, hanem elég extrém helyzetben, amikor mondjuk teljes terhelhetőséggel vagyunk az autóba, tehát meg van pakolva személyekkel, csomagokkal, és még a vonóhorgon még rajta van mondjuk egy hajó, akkor előfordulhat az, hogy egy kátyú esetén mondjuk már ezt nem fogja kibírni a felni. Tehát választásnál ezt is figyelembe kell venni. Na meg hát ugye a gumi méretek, én saját véleményem szerint az Y-ra én biztos nem raknék 20-asnál kisebb felnit, mert optikailag nem néz ki jól, de hát ugye nem az én autóm, tehát mindenki magának dönt. Ha 19-szorosat szeretnétek, akkor ugye van arra is variáció, csak oda kell figyelni, mondom, erre a terhelhetőségre. És az Y-nál főleg, ami előjön, 9,5 szól felni a sima long range-en is, meg a hátsó kerekesen is, amire 255-ös gumit rakják, ami már elég csücskös lenne akkor is, hogyha valós szélességű gumit kapnánk, de hát főleg télire nagyon sokan játszanak azzal, hogy a 255-ös gumi az jóval kisebb. Az ilyen sportgumik, mint a Michelin Pilot Sport 4-es, az például egész jól megvan, az a gyári névleges futófelület, de téliknél meg állandóan kisebbeket mérünk. Ha valakinek nagyon fontos a garancia, akkor célszerű gyári méretet használni, ez mondjuk Y esetében a 9,5 ET45, 19-ben is, meg 20-ban is. Ha performance-a van és 21 szóllal szeretné járni télire, azt is meg lehet 9,5 ET40 elől, 10,5 ET45 hátul, ezt is ugye meg lehet csinálni, csak hát ugye amiket beszéltünk, hogy kényelmetlenebb, de nálunk arra is van lehetőség, hogy valaki ezt szeretné. Ha viszont ugye háttérbe szorítja a garancia kérdését, és mondjuk egy kicsit kényelmesebben szeretne utazni, akkor egyáltalán nem számít eretnekségnek az, hogy keskényebb felnére rakjuk. Van egy pár példa is így a zsebemben, hogy milyen más gyártók milyen méreteket használnak. Például Audi e-tron 255-55-19 gyári gumiméret, és 8x19 LT34. Ez egy gyári felnétettek, hogy 8-szorra rakják a 255-öt, és nem 9,5-re. EB6 235-55-19, ez a gumiméret, és 7,5 x 19 LT54,5 egyébként. Tehát ők a 235-ös gumit azt 7,5-es felnére rakják, így a Tesla esetében a 235-öt ugye 8,5-re teszik. Ez ugye így, mint a képen is láthatjátok, hogyha keskenyebb a felni és szélesebb a gumi, akkor sokkal kintebb van a guminak a peremvédője is, meg maga a gumi is, tehát jobban megvédi a felnit. Kátyú, patka esetében ez sokkal jobban tud működni. És nézzük csak tovább, mondjuk egy
RV6-nál, ami a 20-as felni, az 255-45-20, és az is 8-szorra rakják ezt, és nem 9,5-re. De ha például nézzük az Ioniq 5-ből az N változatot, ugye, ami a legerősebb, 275-35-21, ugyanaz a méret, mint a Model Y Performance-nak a hátulja, de ők 9,5-re rakják ezt ugyanúgy a 21-es felnyire, és nekik ez jó. A Teslának 10,5-re kell rakni, érdekes. De egy sima Ioniq is 255-45-20, 8,5. Tehát, hogy így egyáltalán nem jelenti azt, hogy a Teslának jó a felni választása, illetve a felni gumi párosítása. Tehát ugye két eset lehetséges, hogyha valaki kényelmesebben akar menni, vagy azt csinálja, hogy meghagyja a gyári felniket, és szélesebb gumit rak fel, ez csökkenti a hatótávot, meg hát sokszor már felesleges. A gumiméret szerintem úgy egész jó az autón, vagy hát ugye keskenyebb felnit tesz fel. Ha keskenyebb felnit teszünk fel, akkor ET-vel utána lehet menni, tehát hogy ne nézzen ki hülyén, mert hát ugye kisebb, de bentebb lenne a kerék, nem néz ki szépen. Hogyha csökkentjük az ET-t, akkor viszont kifele lehet jönni. Ezek az egyszerű adatok sokak számára teljesen egyértelműek, nem mindenki számára. Az átmérő, amiről beszélünk, az a felnének a teljes átmérője, ugye 18-19-20 coll, most egy coll az 2,54 cm, vagy 25,4 mm, kinek hogy tetszik. A felnének a szélessége, meg hát így, ahogy látjátok, az szokott lenni ugye elég sok fajta változat, a Teslánál ugye ez a 8,5, 9,5, 9, 10,5. Azon kívül az ET, az meg eléggé erősen összefügg a szélességgel, ugyanis a felni középvonalától mért távolság milliméterben, ugye általában normál autóknál pozitív ET-ről szoktunk beszélni, tehát a felni középvonalától lévő távolság egy ET50-ös felni esetében 50 mm-re van az agytól. A gyári felnék úgymond eléggé beesettek, és akkor ezen, hogyha csökkentünk, mondjuk ET40-esre rakjuk, akkor 10 mm-re kifele hozzuk a sávvédő fel a felnit, és itt látszódik az, hogy eléggé összefügg a szélessége, mert nem mindegy, hogy mondjuk egy 8,5-es vagy egy 10,5-es felniről beszélünk, mert a két felni között van ugye 2 szól különbség, egy szól 25,4 mm, tehát az a felni az 25,4-del befele is, meg kifele is szélesebb. Tehát ugyanazzal az ET-vel, ha nézzük, akkor az 25,4 mm-rel közelebb lesz a sávvédőhöz és közelebb lesz a futóműhöz. Hogyha mondjuk 25-tel csökkentjük az ET-t, akkor 25 mm-rel kintebb megyünk a futóműtől, de viszont ugye akkor már 50 mm-rel kintebb megyünk a sávvédő fele. Tehát nagyjából így kell számolgatni az ET-ket. Itt most nem kell ekkora drasztikus változásokra gondolni, hogyha mondjuk a 9,5-es felni helyett 8,5-et teszünk fel, az 25,4 mm-rel ugye keskenyebb, tehát elméletileg ugye 12 mm-rel, 12,6 mm-rel, hogyha kintebb vinnénk, akkor ugyanott lenne a felnének a szélessége, csak viszont itt a guminak a szélességét is nézni kell, tehát hogyha ennyivel kintebb visszük a felnit, akkor a gumi is kintebb fog menni. Tehát célszerűen mondjuk egy 9,5 ET45-ös Y felni helyett, hogyha felrakunk egy 8,5-et, akkor ha 35-össel rakjuk, akkor a felni szépen fog állni, de a gumi egy kicsit kintebb fog menni. Ha mondjuk 40-nel tesszük fel, akkor azt mondom, hogy helyek közel szerintem egész jól fog állni minden, mert akkor a felni egy kicsit bentebb van, a gumi egy kicsit kintebb van, szerintem az úgy nagyjából jó. Hogyha eljöttök hozzánk, és nem akartok ET-ket számolgatni, akkor nekünk az is megfelelő, az, hogy elmondjátok, hogy milyen formájú felnit szerettek, vagy igazából beálltok a saját autótokkal is, felpróbálgatjuk és megnézitek, hogy mi az, ami tetszik. Segítünk a színválasztásban. Téli felninek ugye egyszerű szabályok vannak, hogy mondjuk az ilyen polírozott peremes, vagy polírküllős, vagy ilyen speciális lakkozott felniket, azokat nem érdemes télire felrakni. Egyszerű Hyper Black, Hyper Grey, olyan felniket érdemes venni, aminek viszonylag egyszerű a fényezése, mert hát ugye, hogyha sót kap, az autómosóba savat kap, akkor nem fogja megkezdeni a fényezést, tehát sokkal strapabíróbb lesz. Kerestetek már olyat is, hogy lemezfelni, hát én azt nagyon nem javaslom. Brother, Egy az, hogy nézne már két Teslán egy lemezfelni, meg hát ugye ezekkel a féknyergekkel
nem biztos, hogy túlzottan jól elboldogulnának a lemezfelnik, és hát összességében megvan őszintén, hogy fogalmam sincs, hogy mi a lemezfelnik terhelhetősége, de nem vagyok benne biztos, hogy bírná azt a súlyt, amit ezek az autók nyomnak. Mi ugye vállalunk komplett szerelést is, keréknyomás szenzorok vannak, BLE-k is, tehát bluetooth-os keréknyomás szenzorok is vannak, és sima 433-as szenzorok is, tehát a teljes palettáját a Teslának lefedjük keréknyomás szenzorokkal, tehát ugye hibakódtól nem kell félni, és mi itt össze tudjuk úgy rakni a felniket, hogy ugye ne karcolódjanak össze. Ugye sok helyen meg tudják csinálni, de van egy-két hely, ahol nem annyira vigyáznak a felnikre, nekik csak darab-darab, mi nekünk szívügyünk az autó, tehát mi oda szoktunk figyelni a felnikre. A gumikat is tudunk beszerezni, itt a gumipiac az nem olyan egyszerű, tehát itt most nem biztos, hogy mi leszünk a legolcsóbb beszerzési forrás, de igyekszünk egyébként megnézni az összes létező beszerzési forrást, és megkeresni neked a legjobbat és a lehető legolcsóbbat. Előfordulhat, hogy mindenféle kétes eredetű helyeken olcsóbban is meg lehet kapni a gumit, de nálunk meg hivatalosan, számlásan, garanciával, összeszerelve is tudtok kereket kapni, és akkor nektek tényleg semmivel nem kell foglalkozni, csak rádökni, hogy ilyet szeretnék, és akár autóra szerelve megkapjátok. Hát ugye, hogyha így eltértek a gyári felni szélességtől, illetve eltértől, akkor a Tesla mondhatja azt, hogy a futóműre a garancia az elveszett. Ezzel nem biztos, hogy mindenki együtt szeretne élni. Ezeknek a kedves vásárlóinknak mondtam azt, hogy tudnak választani gyári méretű felnit is, csak akkor ugye az összes negatív hatását élvezik ennek a Tesla gyári felni választásnak. Hogyha meg viszont már eltértek a felnitől, és zavart, sokan azért akarnak ugye kisebb felnit, mert hogy nagyon kemény a futómű, akkor lehet társítani már egyből egy lengéscsillapító szettel is. Ugye ezt már nagyon sokat szereltünk be, sok videót találtok már róla tőlünk. Ugye a Teslának az Enduro Pro, illetve az Enduro Pro Plus lengéscsillapító szettjével sokkal komfortosabb tud lenni az autó, a magasság nem változik. Ezen a Plus modellen ugye lehet állítani a keménységet is, tehát tényleg személyre lehet szabni, hogy ki miért szeretne. De hogyha ettől picit komolyabbat szeretne, akkor van például a Flex Z is a Teinből, aminél állítani lehet a magasságot, állítani lehet a keménységet, és egyből a rugó is ki van váltva, ugyanis a Teslánál a rugó, illetve a lengéscsillapító is túlzottan kemény, és hát ugye a kemény rugó, kemény lengéscsillapító, nagy felnik, ráadásul a gyári felnik borzasztó nehezek, tehát a nagy, nehéz felnik, a kemény futóművel, és ezzel a peres gumikkal tényleg sok embernek élvezhetetlen közlekedést adnak, viszont egy jó lengéscsillapító szett, egy picit ballonosabb gumi, és akár már sportos és komfortos is lehet. Én biztonsággal mondom azt, hogy egy Model 3 Performance is, hogyha valakinek túl kemény, akkor akár egy lengéscsillapító szettel, meg egy 19-es felnivel még tök jó lehet majd kanyarodni, tehát nem kell attól félni, hogy majd elbilleg, meg ilyesmi, hanem ezzel a lengéscsillapítóval igazából még jobban lehet kanyarodni. És a 235-40-19-es gyári gumimérettel is azt gondolom, hogy tökéletesen jól lehet kanyarodni. Egy Y-t is, hogyha én saját magamnak Y-t vennék, akkor télire 20 alá biztos nem mennék, de a 20-as 255-40-20 azzal még mindig szerintem jó sportosan lehet közlekedni, mégis akár tök komfortos is tud lenni. Ez a felni is például tök jól néz ki, ez a IR34-es, ez 8-ol és LT40 az épp a próbafelnink. Itt például pontosan látszódik az, hogy ha keskenyebb lett a felni, és még ráadásul az LT-t is növeltük, ezáltal még jobban bentebb van a felni. De ugye ez a 8-ol felni például a 235-ös gumival megint csak komfortosabb tudna lenni, és ha valaki ugye ilyet szeretne, akkor ezt is fel lehet rakni, csak mondjuk nem 40-es LT-vel, hanem 30-assal. 30-as LT-vel ugye 10 mm-rel kintebb jönne, akkor már sokkal jobban néz neki. Erre az autóra mondjuk én fölraknék még akár LT20-at is, azzal ugye 2 centivel kintebb jön, mint ez, de hát erre bőven van lehetőség, még így megemelve nézve is. Ez innentől fogva egy kicsit ízlés kérdése is. Műszakilag, hogyha nézzük, akkor egy 8-ol LT30 az a gyári 8,5 LT35-höz képest kb. Pont hasonlóan jól áll, de ugye, hogy ne kelljen mondjuk nyomtávszélesítő, vagy sokan nyomtávszélesítőket szoktak felrakni, akkor lehet csökkenteni az LT-t, és azzal kintebb hozni a felnit. Sőt, nálunk arra is van lehetőség, akár hogy az első hátsó felnének különböző legyen az LT-je,
ugyanis hátul egy kicsit ugyanazzal az eltévelés szélességgel bentebb van a kerék, mivel hátul nagyobb a sávvédő gyárilag. Ez az Y-nál és a 3-asnál is így van. Be lehet állítani akár a gyári felnőtt is télinek, és nyárira venni egy szépet, ez is egy jó megoldás. Itt, ha eljöttök, akkor nagyon szívesen segítünk átbeszélni, itt személyesen is azt, hogy gumi, felni, ET, szélesség, nektek éppen mi a legfontosabb. Ugye mi Pécelen vagyunk, ha idejöttök, nagyon szívesen segítünk mindenféle tanácsadásba, ugye, hogyha bejelentkeztek, akkor lehet próbálni, és ha csak ide szeretnétek jönni, felniket nézni, akkor bejelentkezés nélkül bármikor tudtok jönni, megnézitek, segítünk, átbeszéljük. Örülök, hogyha kicsit segíthettem ebbe a téli gumiválasztási nehézségben. Hogyha nem iratkoztatok még fel a csatornánkra, akkor kérlek, tegyétek meg, hogy ne maradjatok le semmilyen fontos információról, és keressetek minket TikTokon, Facebookon, Instagramon is. Sziasztok!